A főszerepben Tom Hardy, magyar hangja Schneider Zoltán. További magyar hangok: Széles Tamás, Egyedi Mónika, Orosz Anna, Cvetkó Sándor, Barbinek Péter, Faragó András, Rutkai Laura, Renát Zoltán, Major Melinda, Udvarias Anna. Üvöltő szelek. Emily Brontë regénye alapján. Ne kínosz tovább, kérlek. Kérlek, Kathy. Nyisd ki az ablakot. Engedj be. Engedj be. Engedj be. Engedj be! Kathy. Kathy. Kathy! Kathy! Mégis hova visznek? Az apád maga mellett szeretne tudni. És nagyon messze lakik? Nem. Mi a baj, kisasszony? Elvitték Nelly. Szegény Linton. Hogy szeressem apámat, ha nem is ismerem? Hiszen mindenki szereti az apját. És kellemes hely ez az Úgóbérc, bácsikám. Nem egy olyan hatalmas fákkal övezett birtok, mint a fátszános major, de csodás kilátás nyílik a környező földekre. De inkább hallgass, ne kérdezősködj. Rettentő sápat vagy. Látom, elhozta a fiút, Edgar. Pedig már az is megfordult a fejemben, hogy magam megyek át érte. Be ne tegye a lábát a birtokomra, mert nem állok jót magamért. Lássuk, mennyi gond lesz vele. Te jó ég, micsoda Dalia. Ez még annál is lehangolóbb, mint amire számítottam. Pedig igazán nem fűztem hozzá vérmes reményeket. Rosszabb, mint maga. Ma ismersz engem? Nem. Anyád mindig is egy mocskos rintyó volt. Ezek szerint még azt sem mondta el, hogy ki az apád. Mit képzel? Majd én viszem. Ugyan már el sem bírná, hiszen alig áll a lábán, Edgar. Ne hagyjon itt! Nem akarok itt maradni! Ne menjen el! Ne hagyjon itt, bácsikám! Legyen kedves a fiához. Különben Istenemre mondom, ellátom a baját, Heathcliff. Hát persze, hogy kedves leszek vele. Ne aggódjon. Miért nem maradhatott nálunk egy éjszakára? Így nem volt alkalmam jobban megismerni. Mert úgy vélem, az apja egyáltalán nem örült volna neki, Catherine. Messzire vitted? Nagyon messzire. Egész éjjelúton volt. Amikor meghalt az anyja, én is úgy éreztem, hogy az a helyes, ha itt van velünk. De ez sajnos lehetetlen. Az lesz a legjobb, ha minden marad a régiben. Csak mi ketten fogunk itt élni, és persze Nelly. Én nem akartam más, csak egy barátot. De elvetted tőlem, és még csak el sem árulod, hogy miért. Úgyhogy semmi sem maradt a régiben. Hirtelen minden megváltozott, apa.
Köszönöm. Ketié volt. Az anyjáé. Őriztem 18 éven át. Gondolom, apám most is a templomban van. Miért árnyékolja be a születésem felett érzett örömét anyám halálának emléke? Ne bánkodjon ezen. Mihez volna kedve, kisasszony? Menjünk el kirándulni. Keressünk madárfészkeket a lábban. Az elég messze van. Nem hinném, hogy jó ötlet. Kérem, Nelly. Erre vágyom. És ma van a születésnapom. Rendben. De nagyon kell sietnünk. Itt nincsenek fészkek. Forduljunk vissza. Mindjárt ott vagyunk. Már nincs olyan messze, Nelly. Forduljunk vissza, haza kellene mennünk. Kisasszony! Mit csinálsz itt? Madárfészkeket keresek. A birtokomon? Te kis vadorzó. A papa azt mondta, sok madárfész kell errefelé. De nem viszem el a tojásokat, csak megnézem őket. A te apád, Mr. Linton fácános major ura, igaz? És maga kicsoda? Szóval nem ismersz. Nem, uram. De én ismerlek. Catherine. A nevemet talán tudja, de azért nem ismer. Pedig azt is tudom, hogy ma van a születésnapod. Ugyanis ismertem anyádat. Tudom, hogy ma van a halála évfordulója. Már értem. Csak azért ismert meg, mert hasonlítok anyámra. Nem hasonlítasz anyádra. Az hogy lehet? Bemutatlak a fiamnak. Őt már ismered, majd mindent elmagyaráz. Ismerem. Mégis honnan? Gyere velem, és meglátod. Örömmel. De szerintem összekever valakivel. Kisasszony! Kisasszony, ne! Ne menjen el vele! Nos? Ez kicsoda? Mondtam, hogy ismered, nem igaz? Linton? Te vagy az? Linton az ön fia? Catherine, reméltem, hogy eljössz, mielőtt meghalok. Ezek szerint végig a közelben voltál. Miért nem látogattál meg? Talán kérdezd meg apádat. Apámat? Nekem azt mondta, hogy nagyon messzire vitte Lintont. Ezek szerint ön a nagybátyám, uram. Ugyan, ne ölelgess, inkább csókold meg Linton. Menjünk, kisasszony. Nem lett volna szabad idejönni. Miért? Hogy ne jöjjek rá, hogy a nagybátyám ilyen közel lakik? Érezze magát otthon, Nelly. Még mindig itt van a régi széke. Maga is itt lakott? Bizony így volt. Itt nevelte fel anyádat. Igaz ez, Nelly? Sőt, képzeld, engem is ő nevelt fel. Bár az igazat megvalva nem tudom, hogy erre mennyire büszke. Nos, fiam, menj szépen és mutasd meg a birtokot az unokatestvérednek. Vidd ki az istálóba, nézzétek meg a lovakat. Nem ülünk inkább itt? Nem gondolod, hogy jobb lenne inkább odakint? Hareton, gyere ide. Azt hiszem, be kell érned Haretonnal. Egész jóképű, nem? Vezest körbe a birtokon. Légy vele udvarias, és ha lehet, ne bámuld. Látod? Vele kell megküzdened az unokatestvéred kezéért. Valami oda van írva, de nem tudom elolvasni. Megtaníthatlak olvasni, ha a gazdád megengedi. A gazdám? A gazdám? Menj a pokolba! Azt hiszed, csak egy mocskos szolga vagyok? Sajnálom, ha megbántottalak.
Nem a szolgánk. Az unokatestvérünk. Hogy mit? Nem tud olvasni. Így biztosítom, hogy örökre ilyen buta és faragatlan maradjon. Miért? Talán így akar bosszút állni? Az ellensége fiát bünteti? Ezért csábította ide Catherine-t is? Csak szeretném, hogy megismerkedjen Lintonnal. Mi ebben a rossz? Mától kezdve elkerülöd a házát és a családját. Csak azért mondod, mert nem szereted Mr. Heathcliffet. Nem, hanem azért, mert ő nem kedvel engem. Heathcliff a legrosszabb ember, akit ismerek, kislányom. Ha módjában áll, megalázza és tönkreteszi azokat, akikkel valamilyen okból nincs jóban. Pedig nekem egész szívélyesnek tűnt, apa. És nem volt ellenére, hogy lássuk egymást. Ki nem állhat téged, hiszen az én lányom vagy, ebben biztos vagyok, Catherine. Ezért kérlek, hallgass rám, és engedelmeskedj a parancsomnak. Ne menj többet zúgóbércre! Pihennie kéne. Nem hagyhatom, hogy behálózza. Nem hagyhatom. Kitartás, mindjárt otthon vagyunk. Catherine. Köszönöm szépen, Catherine. Most pedig menj. Catherine! Catherine, ne! Nem ismered apámat! Ne csináld ezt! Kitalálom, melyik a szobád. Catherine, kérlek, hagyd ezt abba! Ne! Apám megüti, aki egy ujjal csak hozzáér. Ő az édesanyám, igaz? Igen, És ez az apád szobája. igen. Miért van anyukám arcképe Mr. Heathcliff szobájában? Miért? Miért tette ide? Mert szerette őt. Még azelőtt, hogy apát megismerte. Szerették egymást. Micsoda? Hát ezt meg honnan veszed? Apám szerint így volt. Hazudsz! Hazudsz! Zárva van! Hol tartja apád a kulcsot? Nézd, 18 éves vagyok, és haldoklom. Ugyan már, Linton! Ezért akarja apám, hogy összeházasodjunk. Mi? Meg kellett változtatnom a végrendeletemet, és mindent ráhagynom. Össze kell házasodnunk. Megkért, hogy tartsalak a házban. Megpróbáltam ellenszegülni neki, de nem akartál elmenni. Nem mentél el. Az összes ajtót bezárta Catherine. Segítség! Segítség! Ha látni akarod apádat, mielőtt meghalsz, szót kell fogadnod Heathcliffnek. Muszáj! Gondolod, hogy téged jobban szeretnek majd, mint az apámat? Ebből a megható jelenetből arra következtetek, hogy végre megkérted Miss Linton kezét, de úgy látom, a hölgy nem igazán lelkes. Adja ide a kulcsot. Még akkor sem megyek hozzá, ha örökre itt tartanak. Holnap ilyenkor már az apád leszek, Catherine, úgyhogy jobb, ha addig megtanulsz engedelmeskedni, megértetted?
Sietek, drágám. Nelly! Mekkora bolond voltam. Az apám. Súlyos beteg, sajnos lehet, hogy nem éri meg a reggelt. Kérem, vigyél haza. Herten, engedjen ki! Tudom, hogy ön sem ért ezzel egyet. Maga jobb ember ennél. Kathy. Tényleg igaz, hogy édesanyám szerette ezt a szörnyeteget? Csupán gyerekszerelem volt. Semmi több. És akkor ez mi? Kathy Heathcliff. Kathy Heathcliff. Újra és újra. Szerelmem. Gyere vissza. Kérlek, gyere vissza. Liverpool utcáin találtam. Az anyja meghalt, rá is ez a sors várt. Nem mondja meg, hogy hívják, ezért én adok neki nevet. Kathy, Hindley, ő Heathcliff. Az új testvéretek. Nem tudom, mit gondolt a gazdám, amikor idehozott egy ilyen cigánypurdét a házba. Ilyen megátalkodott vagy? Egy szót sem fogsz szólni, fiam. Ha engem kérdez, a gyerek körül valami bűzlik, Nelly. Mr. Earnshaw csupán jótékony volt. Szerintem ennyi az egész. Mondd csak, kisfiam, meg vagy te keresztelve? Tudja, nem egy bőbeszédű gyerek. Tudhatja, mennyire fontos ez a szertartás, Mr. Earnshaw. És egy ilyen fattyúnak még nagyobb veszélyben van a lelke. Heathcliff, menj előre, mindjárt jövök. Gyertek! Nem megmondtam, Nelly? Az utcamocskában találtam ezt a gyereket, de egy igazi úriembert nevelek belőle.
Örülök, hogy tudod, hol a helyed, cigányfiú. Mondom, örülök, hogy tudod, hol a helyed, cigányfiú. Ó, te rút kiskacsa. Ne nézz az urak szemébe. Ne, Hindley! Hindley, hagyd abba! Nem csinál semmit! Meg kell tanulnia, hol a helye, Kathy. Nehogy aztán megöljön álmunkban. Gyerünk, Harold! Neki miért a rohadékot? Nyisd ki! Gyerünk, keményebben! Keményebben! Hé, fiúk! Elég legyen! Mi folyik itt, fiúk? Mégis mit képzeltek? Ha? Még egyszer megkérdezem, mielőtt megkérem Josephet, hogy mindkettőtöket korbácsoljon meg. Mi volt ez a verekedés? Joseph. A másik fiú azt mondta, hogy Heathcliff. A te gyereked. És hogy az anyja valami liverpooli kurva. Heathcliff azt mondta, őt bánthatják, de téged ne becsméreljenek. Köszönöm, Kathy. Heathcliff-fel elmehettek. Szerinted kitől hallotta ezt a csúnya dolgot az a másik fiú, Hindley? Ugye abban egyetérthetünk, hogy csúnya dolog ilyet mondani. Harold csak azt mondta, amit az egész faluban pletykálnak. Vagyis manapság az ember már nem jótékonykodhat anélkül, hogy a fia is a legaljasabb szándékot feltételezné róla. Már templomba sem mehetünk anélkül, hogy az emberek összesugnának a hátunk mögött. Jól van. Jól van. Akkor nem megyünk többet templomba. Úgyis hamarosan iskolába mész, Hindley, úgyhogy téged ez nem érint. Nézzenek oda. Milyen elegáns ma reggel a fiatal úr. Viszlát, Nelly. Az iskolából úriemberként tér majd vissza. Szervusz, fiam. Vigyázz vele. Vigyázz ezzel a Heathcliff-fel. Csak bajt hoz a családra. Elszereti tőled apát. Ő pedig rád se hederít majd. Szervusztok. Viszlát, asszonyom. Szép volt, Edgar. Most mi legyen? Dobd oda most. Ki az? Még egyet. Gyere. Kathy! Kathy! Vacsorára legyetek itthon! Ha megint elkövettek valami csibészséget, a rendőrbírót küldöm utánatok. Már nem kérek, elég lesz.
Szép, nagyon szép. És csak milyen érdekes. Heathcliff! Mit szólsz ehhez a lóhoz, fiam? Ha? Ketinek vettem egy szép ezüst nyakláncot. Szóval, így igazságos. Köszönöm szépen. Ez gyönyörű. Nos, Heathcliff, hogy tetszik? Igazi telivér. Egyől magas. Pompás állat. Nem gondolod, Heathcliff? Jó lesz. Esiettes. Látom, emberemre akadtam. Vigyük ki a mezőre. Micsoda? Vigyük ki a mezőre. Talán megőrült? Tedd, amit mond, vagy nincs üzlet. Gyere, fiam. Gyere. Gyere. Ez a telivér. Nem ejtették a feje lágyára, az biztos. Hát tényleg nem. Mintha lenne benne egy kis cigányvér. Ezzel a lóval versenyezhetsz, ugrathatsz, vadászhatsz. Ó, bárcsak fiatalabb lennék, úgy felülnék rá. Ő a tiéd. Rendes tőle. Köszönöm. Szerinted honnan származom? Hol kezdtem az életemet? Szerintem idebent. Megálmodtalak. Heathcliff, ne bánkódj ezen. Az a lókupeccal a vásáron, sajnos ráérzett, honnan jöttem. Ettől a szégyenfoltól sosem szabadulok. Senki sem mondaná meg, hogy nem nemesnek születtél. Higgy nekem, olyan vagy, akár egy áruhás herceg.